Hello, hello! Hoppá! Na szevasztok! Kod! Search and Destroy! A spanokkal! Nyomom is, lépek be hozzájuk. Halló? Halló? Hello. És hogy lő? Te buzerántni. Ajjaj. Hogy van a pofád, Ferenc? Jó. Na végre, bazd meg volt a kivégzés. Ennek örülök. Bocs. Mármint a Ferinek. Mi van, új hét van? Jézusom, mi ez a kakadu fegyver? Ja, hol? Kicsit náci. Tukán? Lukán, azaz. Jesus Ja, Christ, keverem. a belező. Anya? A faszom belevegeci. Árvafas. Na, hol a backlife-ölöm? Operator kill recommended weapon set to burst mode. Ok. Operator kill. Attachment. 3 operator kill. Jó, az LMG. Nekem van burst fire egyáltalán. Bas, nem? Vagy Double az kill recommended. so... Bár én nem tudom, Ez ez... Aj. Fú, már nem tudom, A Boson baszki. is soha nem látom. Ahol valamelyik... Nem Holger, aj. Emlékszem, hogy volt egy... Aj, nem tudom már is. MTZ-n sincs. Melyik az egyetlen bassza? Úgyhogy megint csak egy van. Na nézzük ezt a Marksman Rifle. A Marksman Rifle, a sight equipped az Nem már. bármilyen optik, igaz? Én léptek ki, bassz meg. Ja, vége van. Mit Még nyomtok akarok is, mint amúgy? a szemét. Sima kicsit. Oké, bemelegítés, az a második. Ez lever action rifle-é alakítja. Valamelyik... Csak Na, nem tudom már, baszki. akartok még, vagy aztán pörög a söndö? Egyet még mehetünk tőlem, mert Úgyis eszem egyet. kell négy ebből. Jó étvágyam. Kösz. Jó étvágy. Full kill. Quickscope kills on one life 3 times with a sniper. Hát ez hülye, bazd meg. Biztos, hogy nem? Hát figyelj, egy karral, hogyha van rajta scope, meg 5 attachment, 3-at meg tudsz csinálni. Mert az recommended, ugye? És A burst... sight-nak kell rajta lennie? Igen, sight. Vagy- Most az, hogy scope vagy sight. Ja jó, oké, mert ugye akkor még nem Tudom én, nekem optikot scope van írnak. rajta is veszi. Hát csak hogy a sight az Mindjárt azt is... mondom, hogy az van rajta szerint, bocs, amit a Ádi még ti rakadtatok rá velem. Mindjárt mondom néked. Az SPX 6... Bullseye. nem. Mi? A karhoz a... Mint a csurka talált, szerintem az a legjobban van. Az a SPX 660. Tudom el, hogy nem használom. Mert akkor tovább ez vagy SND? Mehet. Ja, és Pillanat hány- alatt. Már a Viktor meg kajál. Mehet attól még. És melyik Hol hármat tárgy? tudom megcsinálni a Marksmannel? Még sehol Ádám, áll is, beléptél lehúzd már? ki. Mi a harmadik, amit meg tudok csinálni a Marksmannel? 5 attachmentes. Az 2. 5 attachment, sight, meg alapból van egy olyan, ami sniper és marksman. Ja, most nem látom. Az van még. Szkópos. Meg nem Ki a a leader, Quickscope, lépjen be. másik. Nézzek ezt a hülye macskát, bazd meg. Nézzek. Várj, nem látok semmit még, mert... Itt ül. Itt ül fönn. Bari, Hát, ne rifle-es nyúljál single ahhoz? fire mode kell. Az a basra jó, nem? Ahhoz van a jó. conversion. Ez Ez bolond. Nem van normális. valamiért négy Hát nézi. kerestem úgy, hogy nem csináltam semmit. Aha, csak a izé burst kell az a neki. izér- USB-nek a kupakja. Meg a burstre jó a Renetti amúgy, de a Kimbo-ba. Ja, Na akkor mi a harmadik, azt mond. Nyomjátok. Várjál, mert nekem már kész lett az egyik.
Az, hogy az egyik az a double kill with a recommended sniper or 3 long shot, Sniper. double kill ez a recommended. Mi? Get 3 operator long shot double kills with a recommended sniper. De ez or long shot. marksman. Igen, de Hát double kispályán kill ezt hogy csináltátok meg? Nekem már így megvan. Hát a marksmannek csinálom. kisebb a range, mint a long shot range, mint a snipernek. Majd ez meg lesz a sendőbe úgyis. De ez recommended sniper. Nekem 1/3 pedig. Nekem is. Jó, És felőle karral amúgy megyek. mehetünk, csak nem értem, hogy az hogy van meg. Hát ez sniper, nem? Marksman Fura. rifle. A snipernek 60 méter, a marksmannek 40. Tudom, minden esetre Hazudtak. én most a kar plusz Renetti kombóval így 4-et tudok megcsinálni. Mert számoltam most. Lőttem egy kollaterált, ami longshot volt, és bevette 1/3. És a Renetti, arra mi kell? A kimbó. Ja, mondom 50-es tár. Jó stash house. Muzzle-t raktam rá, egy barrel-t. A stash house-on biztos nem lesz izé. Inkább az emergency-re menjünk. Ott még a longshot összevesz. Ja, csak annyi, hogy a Kimbo. Ennyi kell? Nem kell A kimbóra attachment? plusz csinál. És azzal mi a küldi? Burst Fire-t kell ölni. Nem tudom mennyit. 30-at? Aha. És a Renetti Aha. az recommended akkor. Igen. Igen. Recommended. Igen, az emergency lehetett longshotolni azzal simán, de... Nekem miért az invasion mutatja? De hát a Marksman az nem sniper, szóval azért nem értem. Elhiszem, hogy működik, csak Én se akkor VTF. Stash House lett. Fuck. Akkor shotizunk. Vagy renetizek. Na, Akkor Renetti. Hát vagy quickscope-olj. ja, tényleg jó. Hát Először nem. valószínűleg hármat kell, három szót kell össze. Kill confirmed. Kill them and secure their tank. Most se tudom már és mit egy kellett. life alatt, várjál, egy life alatt. Ilyen Ja, ez ilyen egyszerű. De nagyszerű. Küldetés. Anyád. Hagyján az eventhez, bocs. Ez a kar még mindig egy szar. Szarat, nem tudod használni. Dehogy nem. Mondom. Ez egy kalattar. Geci, hogy mindenkinek jó, akkor is. Kill confirmed. Hogy maradnál le? Tank secure. Kill confirmed. Ez szarok bazd meg amúgy. Nem Hát tágtok hol senki? találjam el a gyereket? Csak fejre öl, bazd meg? Vagy mi van ezzel? Amit akar. Nekem jó volt most. Emergency napta. Hát lőd már el, bazd meg! Áú. Hostile UAV in the area. Én csak izékbe rohanok bele, kibaszott. Copy that. UAV is on station. Ez nem volt quickscope? Quickscope az mivel kell? Enemy UAV active. Sniper. Friendly mosquito deployed. Nem tudjuk meg. Gyorka neked? Most már legalább nem öl meg a saját moszkíton. Miért? A másik alkalom. Jaj, Bazzeg, ezek a mine-ok, ez még az előző küldit csinálja? igen, úgy tűnik. Ez már 2 meg volt pedig. Hostile UAV in the area. De miért dobod rám, te gyökér? Istenem, de hülye vagy. Tank secure. Kill confirmed. De ez miért nem quick? Baszódj meg! We've lost the lead. Ja, és Anyád. a eventhez Purifier is kell. Még jobb.
Eventhez, ja, a késhez. Ez de lehetetlen ezzel quickscope-olni, bazzeg. Arra. Mivel? Karral! Azzal lehetetlen. Hát ha valamivel lehet, akkor az Eltaláltam az. a gyereket és nem halt meg. Hostile UAV Ja. in the area. Cső Hát- közelről quickscope-ba. Úgy valóban szar amúgy az a kar. Nehéz killt csinálni, hogyha... Az meg Ha nem öl a fegyó. That's true. Which one? egy fél pillanat telóz. Úgy, aki szétdobálja, bazd meg ezeket a... Temetett? De lőd már le, bazd! Szétdobálja ezeket a májnokat, bazd meg. We've secured the lead. Tetszik. Töltsél már, töltsél már! Töltsél már. Na, ez olyan meg volt? Friendly UAV online. Beszámoltad? De, jó van. Bevette. Ez mi ez a bot, bazd meg? Kill confirmed. Friendly mosquito active. Friendly cluster mine planted. Menj már. Te is oda Enci mögé szorultál be? Azt Hostile UAV meg. in the area. Hol már? Hogy kerültél te mögém? Enemy UAV active. Áj, ez semmire nem. Friendly UAV on Lőtt le! Erre jó. Hát, a nettire épp, hogy de... You're halfway to mission De csak izébe reagálok. Köszönöm, hogy Állandóan Ez a beleszok. kar az egy hulladék, az meg. Nagyon egy fos amúgy. Szerintem csak a buzik kezébe működik. A buzdítás. Mission time is half over. Gain the lead. Ellövöd az embert, és így azt mondja, hogy hello, Hostile cluster én inkább nem mine ölöm most meg. Tag secure. Kill confirmed. Nem már basszák, kettő már meg volt. Ki az a nyomorult, faszciváló, faszpörgetjű, görbefaszú, 10 méter. aki bebújik ide, bazd meg az ágy mögé, vagy mi a faszom, ez a nyugágy mögé. Elég sokan hallom helyen. Szerintem ez az egy van csak. Na, én meg meghalok a tűzbe. Bocsátom, valami olyan küldít, ami fel sem volt trekkelve. Aznak megint Anyját elottam. felszállásodik. Aj, Miközben fölrepült az akna, megszűnt a levegőbe. Ezt elbaszorintottam. We have taken the lead. úristen, oda, hogy bent. We've secured the lead. Azért a mine-nál bosszantóbb dolog nem sok van ebben a játékban. Megvan, jó van. Meg lehet csinálni ezt, csak szar. Hogy egy élet alatt 3. Mosquito deployed. Ez mivel kell megcsinálni amúgy? Cluster mine Hát én deployed. izével csináltam, Enemy UAV active. karra. De bármivel lehet, nem? Vagy csak sniper? Ez recommended kell, hogy legyen, nem? De bármilyen fegyver? Az a kérdés, én vagyok turi. Nem tudom, nem emlékszem. Hogy azt a görbe, faszadát. Ja, és amúgy eventhez kell a Jak Purifier is, ami azt jelenti, hogy itt még ilyen tüzes genyók is rohangálnak.
Úristen, 3 proximity mine ikon így felvillan. Tehát, hogy így... Hozzá mennyi izé van ott a sarokba. Léta. Mi? Tag denied. Egy helybe álltam. Hát azt popol lőttem, és már megint benn fekszik a nyugány mögött, bazd meg! Hostile UAV in the area. Igen, valóban. Bocs. Most Ö, római volt a falóban. Secure. Kill confirmed. Megint egy Valóban. proximity, bazd meg! Mindenhol proximity. Nézd meg. Anyád! We've lost the lead. Ki ez a gyász? Bomb drone is online. Drón közt. Anyád, faszát, Clear your position. Hát haver, eldobáltál rám mindent, de ezt csúnyán beszoptad. Mint egy kis malát. Ez te vagy? Ez nem te vagy, Turi. Várjál. Áú! Ne hajj meg! Jézus! Atya úristen, mi van itt középen? Nem, bújnak van. Enemy UAV active. Baszok. Kill confirmed. Discard. 1 minute remaining. Gyűjtsétek az asztalra. Ott van mindegyik. Így jobbra. Mi? Hol a Renetti? Mere. Ne! We have taken the lead. Benne állok a füstbe, de ő szétlőgeti. Incoming. Nagyon szoros amúgy a szaros. Hostiles launched the cruise De missile. belehalunk. Ebben nem. Hostile Max T. UAV in the area. Mi? 30 seconds remain. Azaz. Viktor! The mission is complete. Good work. Hát ennyit. De hogy sniperrel még double kill-elni is kell longshotot. Még az Beszarok. asszótal kell egy tára lőni sok embert, de azt hát holba kéne. Ja. Menjen egy SND? Azt mondod? Jó. Viktort nem várjuk meg, vagy már visszatért? Itt van már. Belépette. Van már Viktor? Belépett. Point beta. Nézd. Igen, és akkor nézzük. Csak megnézzük a challenge-eket azért. Na, ebből is összejött, hogy egy magazinnal 3 kill. Ezekből 10 kell. Ja, hogy quickscope kell, aha. Azt, Azért nem adta be. ez az event, ez akkor egy... Ki most lesz? Most mondom, az mindig. Szavazzá! Már mindegy, amúgy. Kettő. Ja, hogy ez most egy ilyen az event. FX is recommended. Igen, ez nem XP-s event sajnos. Nagyon jó. De double kill kell. A longshotba. Tehát, hogy geci gyorsan kell kettőt megölni. Nagyon jó. Kb. Collateral. Na, azért annyira nem, de igen. Jó, berakjuk azt is. Burstet nem használok. 3 operátor kill, 1 magazinnal. Jaj. Mi a, Szerintem hardcore. mi a recommended izé? Bal a MTZ 556. Az jó, az jó. Az MTZ 556. Az jó. Search and destroy. 556 meg az Watch the M4. objectives. Set up security. De itt nem kell annyira futni, szóljatok. Igen. Mellette kan. Valakit jobb oldalt kiszedtek. Engem. Van. Maradjuk már be, gyere. Ott volt leghátul, vagy hol volt? Mindegyik alfele mozog, úgy látom. Nem? Van egy Annyira nem sniper is. Sniperes. Jön egy mögöttem. Anyát? Jó karral. Az akna van berakva.
Jó fogta a proxy, nem? Sniper. Hamarsülés. Puss rá! Bazd meg! Bazd meg! Közébe. Bravo. Lement a metróba, vigyázz! Most felindultam pedig. Most szállj fel a kis föld alattira! Kis föld alatti. Ja, jó. Akkor a tár van ezen az MT-zen. Search and Very destroy. Nagyon jó. Akkor Na csak kinézek még egyszer, ott Defend hátra még the egyszer objectives. előne. csak Jaj, nézek Bori! fel a hátra Na, nem. megjelölőnek. Tutira fogsz feküdni megint mi? Csak beállelém valami. Ezt nem hiszem De el, bazd geci meg! macska. Ő elő a fal mögött. Aj, Megöllek, bazd meg. A lábadat vedd már ki belőle. Már itt van a galériában. The round is Milyen lost. meg illedoráltak. Focus on the next one. Jó, galériában van. Középen. Én voltam, de a macskával szenvedtem, bazd meg. Ja. Searching side. Search and destroy. Plant the charges and demolish the objective. Hát ezt én vettem. Én nem akarom vinni balra. You've secured the device. Maradó élet. Bocsánat. Megint. Volt itt. No. Félre nem néznek egyelőre. Akkor dobjam a füstöt? Dobom a füstöt B-re. Tolja ki. We're planting at Bravo. Kettő is. Device in place. Countdown started. Ezek már mögöttünk vannak? Bárhol lehet. Egy ember van. Az az egyet bárban lehet, ez tény. Hát azt látjátok? Ott van három tartott. You've won that round. Get ready for the next one. Mi van, te tökfej? Most jó már, hogy itt fekszel? Search and destroy. Hamarabb ki. Place the charge. Detonate the target. Igen. I guess. UAV active. Megvan. Megvan. Ez is senki. Megvágom. Dobom a füstöt akkor. Tolják, hogy ezt az oldalt rendőrség. Bomba? Bazd meg. Hol vagyok? Rád már vannak ketten. Nem, jó, már. Aj, bazd meg, lemaradtunk. Bejött egy Én kezdemre. maradtam le. Hoppá, kilőttem, kilépett. Kilőtted a lobbiba. Ó, bazeg, ott volt fönt. Galéria. Meg B lépcső teteje. Mekkora makkod volt, havre. Van nekem? Nem, az srácok, a kilőtt Gizmo. Vagy mi a fasz van Final neve? minute. All I want for Ja. Christmas is Ádám. No, Na, akkor is bele. beleénekelt. Már kinézni tele. Jongatott ki az orcska. Idegen van velem? Idegen mi? Nem, Én. fecó. Menjünk már Mit, bombája. nem plantoljátok le? Azért mondom, hogy bombája. Round secure. On to the next. Na már csak kerestem. Nem, vizét kezdőjepen én. Szerintem ilyen egy bankszal macskát, nem is nyávok, hanem így is mondja, hogy Rá! Grapitika! Search and destroy. Skidi. Vagy a fiatalok most itt. Skibidebidű. Mark the objectives. Set up security. Akkor lehet B-ről körbe lehetne őket tolni, nem? Egy sniper. Ó, már van! Egy már van. Miért csak ilyen haltam? Kettő, bazd meg, Ah, bazd kettő. meg. Kilőttek állna. B-nél ketten A haverunk próbál leugrálni a metróba, semmi más nem csinál. Nem. Az meg, Hangra. pressure, geci. Ó, bassz.
Állandóan csak ennyit csinál, az aki kitolja a közepét. We lost that round. Prepare for the next one. Jó van, Bobby, ezután kapsz vacsit, nyugi. Search and destroy. Nem rendeltem meg a kajájukat. Defend the objectives. Akkor nézem közepét. Megyek, nézem át normálisabban. Meghalt az a kis buzi, out. Megvagy, te Ista. büdös faszopó. Félről a sniper ki. A-nál jobb széle. Ott nálad, Ádám. Oké, jövök ki érte. Megvan? B hosszún volt egy Megvan. gyerek, az megy középfele. Hol? Ott van Na. a polisz. Vicce. Igen, ott Feküdtem, az és ajtóba volt egy 2 méterre volt tőlem a gyerek, és állva lekéselt. Poliszon nincs. Ilyen aranyosan a lábad alá néztél, Lenci, hogy mire ugrasz le. Késes csávol már csak. 1 minute remaining. Na, Mari. Azt hiszem most You won elég that volt. round. Get ready for the next one. Körmeid, Istenem, mekkorák már. Hol szoros? Switching sides. Megvártad még lerakja, csak láttad, hogy ott jön Enci. Search and destroy. Nem láttam egyébként még az Plant the akkor. charges and demolish the objectives. Mondta volna, hogy ki akarja végezni, átengedtem. Melyek középen visszatolják. We're Nézem planting ezt at a Bravo. autistát, hogy kiugrik a középen. Bomb planted. Ja, közben elmúlt a füst. Tolják ki? Kell, Most kell, tolják kell. ki most tolják ki láttam. Még egy napra. Megyek hátulról, nézem. Hú, mindenki hátulról van, bombát senki nem nézi. Tényleg? Hordónál. Mentőautó, igen, szép pecó. Hordó. Bent van rendőrség. Round secure. On to the next. És milyen jó lenne, nem a hordó álca. Ja, igen. Az FX ez verhetetlen, esküszöm. Ja. Search and destroy. Most mentem egy kicsit a Renektivel. Az is jó. Vibe-jaid lettek? Detonate the target. Csak hát az jó messzire is, az csak közel jó. Ott van már egy gyerek. Hú, azt valaki nagyon elkapta, de volt még egy. Hordó. Azt most nem tolják. Anyádat paraván mögül B hosszú. Friendly Vigyázz, mosquito Viktor, balra volt egy hordó. Setting Jön be. device on Bravo. Arra. Jó, Kezdünk. akkor az fölment ezek szerint. Ó, bazd meg, Hol? kukánál. Egy még, de a kukánál, ahogy kijössz. Meghalt, úgy hallom. Akkor We're kezdjük. planting at Bravo. You've got the bomb. Lenne a bomba, Device in place. Countdown a vala started. gomba. Látod a bombát, Fetszó, igaz? Itt van! Kezdőjük felől. Középen fogja. Honnan tudta, hogy itt vagyok? Hogy... Ja, lehet látott ott a résed. Get ready for the next one. Bobby! Satisfying. Switching sides. Search and destroy. Na, egyet kell Watch the objectives. Set up security. Keményen ölted meg azt az egyet? Amúgy igen. Szuper.
Egy jött volna át középen, de már nem jön. Anyádat. Ez hogy lőtt ki onnan? Ott most nem tolják. Hagyjuk már. De, hát, vagy B. De mi ez? B hosszú a könyvtárnál. Volt egy a könyvesből. Van még egy a könyvesbe. B-n van egy. Könyves előtt, meg könyvesbe. Megyek mögéjük. Bassz meg, szép. Solid work. We have secured the field. Mission accomplished. Most egyet kihagyok, megyek gyorsan, kiperegetek, bejövök vissza. Az egy sniper lett volna, most meg lett volna. Beadtalunk shotnak? A double. Azt nem láttam, nem figyeltem, de hát amúgy is ez marksman adna meg. Írj a chatre! Ja. És mikortól így lépsz szintet egyébként? Tehát, hogy mikortól mondják azt, hogy oké, te most már... Partner most már lehetek? donételni. Azt hiszem, az elmúlt 30 napot nézik vissza, és a közvetítések alatt átlagban 75 nézőnek kell lennie. 75, az kurva sok van. 75, és akkor lehetsz partner. De úgy akkor lehet donételni Twitch-en keresztül, de van ilyen stream elements, meg mit tudom én, és akkor azt így a leírásod alá oda tudod tenni, és akkor és másik platformon keresztül tudnak neked donételni. Ja, mondjuk Patreon-t csinálsz. Ja. Ezt odarakod, egy ilyen képbe be lehet ágyazni a linket, kattints ide a donate-hez, rányomsz, és akkor átugrik egy másik oldalra, ahol beállítasz $1, 3, 5, 10, meg mit tudom én, szabadon választhatót, és akkor lehet donételni. De csináltam YouTube-ra shortokat, egy kettőt, az egyiket azért 370-en megnézték, a másikat meg valami 110, szóval azért az így működik. Így földobálja. Kivágtál alá valami zenét? Nem, csak amit innen Twitchről letöltöttem, mert itt meg lehet szerkeszteni, direkt olyan 9-16-os képarányba. Várjál, most sem hallak, mert... Helikopter miatt trófoztam hallak. Twitch-en meg lehet szerkeszteni a klippeket, amit kivágtál, vagy úgy mit tudom én, ott van a képed, ott van a képed, meg 9-16-os a képarány, azt le tudod menteni, és akkor egyből lehet is felexportálni, importálni. Igen, a végén, ott meghalt? Már rossz optival jöttem. Nem nálunk azért. Itt van a lerakó. Meg középen. We're planting Hű, a bomb. az... Device in place. Countdown started. Ott van a... ott. Jelölök. Az anyámat! Pedig ez nagyon nagy kör lett volna. Megy föl a mozgódítson bére. You've won that 3 round. Get kacsa ready for van. the next one. Ez egy full klán majdnem. Kik vakkosok? Nem. Az igen. Leér a te. Rávert egy ilyen riasztót. Kilőlek, köcsög. Search and destroy. Ugyanez? Detonate the target objective, Hát a- but expect an enemy squad. Úgy látom, ugyanez már nem nálunk van. Vagy nálad van, Enci? Nálam van. Na, mehetünk volna egy ott. Majd megyünk egy olyan. Sosem bét. Egy megvan ott a shopba.
Itt device ez on ki lett Bravo. lőve? Ki? Azt kilőttem. Bomb planted. Mondja, Set plan. containment. Element. Jaj! Bomb Fú, secure. Igen, On to the találkozok next. emberre, egy ember találkozok. Meg már van YouTube-on is 5 követőm, amiből 2 tudok, hogy kicsoda. Search and destroy. Egy a Csuri, egy meg Imi. Hostiles are after the objective. Defend it. Micsoda? Lehet, Szerintem még én nem is még. követtelek be. Ott van. Van ilyen tájlányok társkereső, odaosztottam meg a profilodat, hogy... Tényleg? És az hogy Persze. megy? Hát így megosztod, és tudod majd... Nem, hogy megy? Megépíted Hát, hogy hányan Ja. követnek már? Tájlányokon? Hát nem néztem azóta. Pacák, itt van a kajád előtt, megy vissza kezdőjére. Apát, faszát! Megint nem találkoztam senkivel, Geci, nem hiszem. You've won that round. Get ready for the next Igen, one. németbe. Nem tudom, meséltem-e, de Semmit nem meséltél. akkor nem meséltem. Konkrétan volt egy Ja, de. képregényboltba. Volt 2 kiszolgáló személy, oda néztem és 2 csaj. Jó. De így nem Azt figyeltem, a nagyon mindenit. más. Ilyenek vannak Németországban? De azok a volt csajok, akik faszik voltak? Igen. Wow. Ja, Akkor azt már mondtad. meséltem. De csak, Azt szerintem nem csak mondtad, hogy nekünk. azt nem mondtad, hogy ez egy Mi a étteremben háttere? volt. Nem, ez egy képregénybolt volt. És így B hosszú, azt volt nézzük. egy ilyen kulcsos sok abban a pillanatban, Arra egy a hogy B hova hosszú kerültem. Jó volt. Szóval nem tudtam figyelni. Mármint Viktorra, hogy mit mondasz. Nem gondoltam, hogy rámegyek egy pasira, hogy őszinte legyek. Hát ugye, változik a világ. Változhat. De még nekem nem kell. Itt van a kívül. A világ legmesszebbi pontja van hozzánk képest, Geci. Szétlőtt oszlopnál. 1 minute remains. Round secure. On to the next. Switching sides. Search and destroy. Plant a charge on the target and level it. Sikerült. Most pont B-t kéne menni, de... Jó lesz. Jaj, már megy, baszd meg. Na. Megy egy UAV. Copy. UAV is on station. Recon online. B-nél vannak eléggé. Fönt vannak a kezdőjük. Mehet a plant. Gyere plant. Target Alpha. Device in place. Countdown started. Friendly UAV online. Egy már jön mögénk. Be advised, UAV is exiting the AO. Mi dobott ide? Marking hostiles. Anyám. You've won that round. Get ready for the next one. Vagy visszajeltál? Mint abban szóltam Viktor tőled. Bár igazából valid, mert itt túldolgat, szóval boldog vagy, hogy kajáltál? Nem tudom. Én mindig boldog vagyok, ha kajálok. Search and destroy. Az a baj, én nem mindig. Menjünk egy B, meglepi. Detonate the target objectives, but Nem expect szabad an enemy stresszre. squad. Elvitte az spanong. Bazd meg, rácsúsztam a bombára, hogy vitte el? Gyorsabban csúszott. Ragacsosabb volt a mancsa. Na most egy hangja fasznyit kiégtem! Áú! Jár neked egy új játék. Jaj. Kilenc killen van, ő is. Besz meg mellé. You lost that round. Prepare for the next one. Én volt
Lett egy pontjuk? Hát, Ó, bazd meg. Hát a spanunk elvitte a izét, az a baj. Switching sides. Úgyis B-t mentünk volna, nem? Search and destroy. Szarjuk le a bombát, most már nem. Hostiles are after the objective. Én most leszarom. Goljunk. Én is leszarom. Nem hiszem. Rush. Kinél van a bomba? Jönnek ha. Friendly cluster mine planted. Nyomod, nyomod! Bocsánat. Ez nagyon jó volt. Egymást lőttétek ki? Good work. The mission is complete. Szerintem te lőtted el, nem? Nem. Az utcsót azt engedtem el biztos. Ja, Aj, bár az enyém lett volna a két utcsó. Annyira vicces volt. mint a nevetésed? Lehet. Vagy ilyen gonosz? Ilyen ördögi? Api, bocsánat. Elnézést. Hallod, és Istentelen perc. veled se játszanak már a nagyfecó, meg a Nem. El vannak tűnve. bárben. Valami más tolnak, vagy? Nem. Alfred szerintem, ha játszik, akkor fifázik. A Richie-ék meg ilyen fél és 10 közül jönnek minden este. Jó, így hétköznap. Ha meg látják, hogy meg vagyunk hatan, akkor még nem is jönnek, mert akkor nem, hogy keveset tudnak játszani, ezt akkor nem szerelják neki, hogy többen tudjanak. Na, hotel. Meg hát gondolom ők inkább borziznak. Hát ja, hogy elsőt nyomják inkább. Valamikor majd mehet egy olyan is. Tudom, múltkor ment, és hatalmas köröket mentetek. Meg van sértődve egy picit. Én fecó vagy a nagy? Nem, a nagy fecó. Miért lenne megsértődve? 12 órázást és az neki nagy szívfájdalma volt. Ja. Mi van Bördel? Már most már Szabin van, nem? Elutazott. Hazament szerintem Barcikára. És ilyenkor nem viszi a pösöt? Vagy min van ő? Hát, Pécén. akkor Xboxon szokott játszani, de azt inkább nem fog. De 360-on. Igen, de mindegy, meg kontrollerre nagyon tud játszani, csak nem bizonyította még be. Gondolom nézi a streamet, úgyhogy nem bántom. Elmondások szerint? Elmondások szerint jól tud De ő is játszani? azt mondja, hogy inkább nem. Search and destroy. All one. Plant a charge on the Nem target úgy, and heavily. Szerintem, hogyha így gyakorolnám, akkor úgy még mehetne is, mert azért Csak nem akarja az idejét elbaszni rá, hogy gyakorolja. az aim assist azért az sokat visz. Aha, Az persze. a játék, amivel tud. Hát igen, csak ilyen kezdelény. De bassz meg a spanci, az miért áll meg ott a sarokba? B-t toljuk be, szerintem egyedül volt. We're planting a Kérdezd Bravo. meg. Láttad, Enci, hogy ott beült a sarokba a gyerek, miközben Én engem végeztem meg ki egyelve, én álltam meg. Countdown started. Kérdezd meg a Geritől, mennyit segít az agy. Izéből Ádi mögötted. Látom. Viktor. Hát figyelj, én egyszer véletlenül játszottam kontrollerrel, és amúgy látom, honnan ugye, lőtt egész elő. sok killem volt. Mi a fasz? Ah, bent. Volt benne gyerek. Ilyen meglepően sok. Ez hihetetlen bazzeg amúgy, ez gyerek hítet tudott futni. Mögöttem volt. Bravo. Round. Get ready for the next one. Most 3-at sikerült legalább. Akkor most már több killem nem lesz. Bazze! Erik Andrés Show-nak a legújabb évad a fenn van. Search and destroy. Ezt akkor most megnézzük. Move in and detonate the target. Nincsen füstöm, de hát. Dobhatod, mögötted vagyok. We're planting at Alpha. Tényleg Szép elég, volt. kezdjétek el a Suicide vagy Isekai, elég jó lett. Trailer alapján sem van. Az első 3 részt már megnéztem. Ja,
Aha. Egy szedi. Megy mögéd. Turka. Round secure. On to the next. Hát lelaknak mindent a kezemről. De azt Nem csináltam meg. De azt igen, csak ezt meg én. Te a másikat léped, nem? Side. Ja igen. Jött egy mögötted. Csak nem tudom miért, hogy nem az volt az utcsó, de akkor én hamarabb lőttem le egy kicsivel. Igen. Set Megyek up be. security around the objectives. Illetve van egy moszkit. Jó megbolondítottuk őket amúgy. Oda izét raksz, Surka? Én semmit. Semmit, Lerakok jó, egy mert proxit leraktam. Egyelőre semmi. Ja, jó. Volt még egy olyan. Hol volt? Egyből szembe. Jó, megvan. Jó, Oké. egyébbe belement egy. Jó, az enyém a másik oldalon van. Másik bejáratnál. Hát az De egy. itt esett a bomba. Raktár bejáratnál. Hello. Itt van a bombi. Keressük meg, egy van. Kezdőjét néztük? Ha itt jött be a... Ott. Won that round. Get ready for the next one. Itt jött be ott. Mire kimondtam volna már Itt, meg. ott, amott. Jó, de szép volt. Search and destroy. Csúzódott össze az a célkereszt, mint egy jó kaka után. Keep the enemy off the objective. Segget. Jó kakaó. Azt meg ez a műsor. Standing by. 48 golyóból csak előttem a gyereket. Nem B hosszú? B hosszút, bocs. Mit haltál meg? Hát ilyen intéz mindent is. Még lehet ott van fenn mindig. De hol? Hát ott a B hosszú. Ott sniperezett. Nem biztos, hogy ez volt, akit ellőtél. De mondjuk valószínű. Ott van. Round secure. On to the De next. négyet magammal húztam ebbe a karikába. Én mondom, elején 3-at kinyírtam, azóta semmi. De Sejtettem, hogy ez ott lőtt le téged. Az Ádám, látod? király. Side. Bocsi. Csak azért, mert vak. Search and destroy. Nem szeretem Megyek őket. érte. Megint One a? for one. Plant Nem a megyek charge on the érte. target and level it. Megint a? Az meg. Igen, amúgy a... Nem szeretem a vaklányokat, mert nagyon szemtelenek. Igen. Bazza, kilőttek Az meg középen. itt feküdt bent, egyből jobbra fekszik bent. Alsó szín. Anyát Meg volt, amit picsáját. Feri említett. Pultnál is volt egy. Bazd meg! Ajaj. Nem kapta. Ott van még egy. Pult mögött, fekszik. Bazzeg pont kinézek. Progress. Bocsánat, pillanat. Csak majd a teló után ne felejts el magát. Nem áll hátulról is lő. Léci, ez kurva jó. Search and destroy. Ezt az Erik André show-t ismeritek amúgy? Move it. Nem. Detonate the Erik target. André show. Erika. Erik André. Nem. Egy ilyen amerikai Friendly humorista, UAV és online. ilyen talk show-t csinál, de hát így széthivatja a vendégeit. Tehát, hogy így egy láncfűrésszel szétvágja az asztalt. meg- Mennek át B-re. Fight on Bravo. Igen. Itt vagyok veled. Na itt vagyok, bocsánat. Flight in play. Ez egy Countdown elmebeteg ez starting. az ember. Kurva jó. Volt egy? Ez jó, mi? B. Gyere. Nincs, de le van rakva, tudom. Csak itt volt egy. Igen. Nincs most hátba is. You won that round. Get ready for the next one. Hát ez lesimázzuk. Köszi a követést, Nagy Tamás. Nagyon Tamás vagy.
Nagyon Tamás. Switching sides. Nagyon. Insane tax. Az. Search and destroy. Set up security around the objective. Megy egy UAV. Hostile UAV in the area. Eliminél is. UAV online and Emily. orbiting the AO. Nem minél. Az Eminemnél. Be lehet kapni az MLM-et. MLM-es vagy mi? Ó, bazzeg középen kikapott az úszásból. Valaki jön majd ott az átjáró bácsi, van ott egy proxy. Kapta, de nem halt bele. Ajaj! Ott is van egy Gyere. proxy. Hármat megöltem, állnám. Sem megyek. Jó Baszd van. meg, kifogytam, jön meg. Baszki, kifogyott ez a fós tartály szar. A másiknál ott van egy izém proxy nekem. Másik átjárónál. Meg egy tracker Enemy is. planted De an nagyon alpha. beindultunk. Köszi a követést. Kakasi. Az is nem hal. Round is lost. Focus on the Mire next one. zarultam. Öregjenek a cseten az üdvözlések. Jó! Jó van, várjál, Nem ó, cél is rossz. itt, igen. Tessék. Ne Köszi hallgassad rá, Tamás, nem köszi dolgozom. Tamás. Látom, Enti. Keep the enemy off the objective. Komolyan veszem a munkámat. Így, csak így lehet. Az meg, annyira megzavarodtam ennyi követőtől, hogy elfelejtettem játszani. Na, szép. Na, hát, Ja, köszi, jó fej vagy. Tűnik. Anyát, hogy röpülnek a papírok. Itt Valaki volt bejött, egy, Enci? jó. Igen. Hát ez eléggé az utolsó szamuráj. Threats on target. Solid work. The mission's complete. Good work. Igen, Kakashi is, meg Kaiju number 8 is jó van. Kakashi. Man of Culture, ugye vár? Nice. Nagyon simi. Sidori! Hogy lehetett így ez? Oj, Rád vágok egy olyan Sidorit. Menjél a Bori. segíts eszembe jutott, amikor az Veldora nyomta a Hadoukent. Istenem. Jó. Jaj. Na, menjünk egy 6 csillagos. Oké. Nyugi csurka, legközelebb jön egy kvarri, akkor kvarrizunk már. Jó. Ha már te vagy az egyetlen, aki szereted azt a pályát. Nem tudom miért amúgy. Kiélheted a kart. Na, nézd már. Moderáljad már, Enci, ezt a jött-mentet. Oké, jól lemoderáltam egy méltatás. Istenem, hogy lett a Szevasz, Tiszi, shoutout? szevasz, haszi. És hol találtál rám, Tamás? Twitchen, Youtube-on vagy Youtube Shorton? Ilyen, egy ilyen könyvtárban, egy ilyen lexikonban találtam. Ja, a így nevedet, nekem ilyen- jött, lejtettem a A könyveket. sarkon. Zavarba jöttem. Szerelem volt első látásra. Igen. Itt a sarkon álltál, eldobáltál. Üdv, Ja, pénzt nem kértem érte. még.
Mi az Isten fasza ez a loadout, bazd meg? Search and destroy. Igen. Secure our objectives. Do not let your guard down. Szerintem nem tudom ezt a pályát. Egyszerűen. Jó, erről már dobálóznak. Bazeg csurka, hát befosok tőled. Anyád! Miért? Arkát! Már megijedtem. Jönnek B is, jön B is. Jaj, most indult a kezdőérőt, fasz meg. Kitolta? Ki hát? Jó, megvan. Enemy planted at Alpha. Ó, bazd meg, ott vagyok. Tudom. Ennyit hallottunk. Itt vagyok, elnézést, egy technikai probléma. Akkor akad. Enemy home at Alpha. Alfa le van plantolva, úgyhogy Ádi kerül a kezdőjükre. Hát az a planton volt Ádi. Az rakta le a A bombát. másik, de egyet kilőttem ott. Igen, de azt mondom, hogy a másik a... Turk egy kicsit megbirizgálja. Fent van a bombát őrzi. Bazd meg, hogy pont becsúszott. Prepare for the next one. Szopjon kettő. Kettő. Figyelj, szerintem meg lehetett volna Horusra. Lett volna amúgy. Valószínűleg. Switching sides. Nem bazeg, Tiszi, random újraindul a gépem. Search and destroy. De azért indítja újra, hogy így még erősebb legyen a stream. Place the Ja, hogy charges on így the újra target. felvillanjon. Mit megyünk? Hostile UAV in the area. Wow. Egy középről megvan. Kiszedtem az oldalot gyorsan. De ez már mögöttünk van, bazd meg! De Basz ki! Nem tudok célozni. Jó van. Zsáb. Majd a pandainek Andersut megoldja. Bazd meg az anyád. Mögöttünk van kezdentől. Előttem pedig. bravo! Lucsó meg a B-nél volt, Terminátor. hogy láttam, ugye? Az izé volt, az RX-78-as Gundam. Igen, a dagadék. Bén volt még amúgy. 1 minute remaining. We're planting at Alpha. Most föl a Mosquitos. Device in place. Countdown started. De ne bassz el vele sok időt. Nem itt. Basz meg! Anyád. Pedig én is. Elég sokat lőttem a sárba. Na jó, tehát minden már is belőlött, érted? Mit írt az a... Kurva anyád, Ádi azt írta, basz meg. És milyen igaza van? Nem mert oda menni. Nem mert oda menni felrobbanni. Tamás írt valamit? Vagy nem Arra válaszolt? két kére veli magát a gyerek, amit... Nem tudom egyébként, most ez so much fun. Nem írt? Ja, jó, mindegy. De most visszamenőleg nem látom. Our device was disarmed. Aj te, gyászszár. Isten, havre. Harcot elvett az életükből. Hát ez többet is. Search and destroy. Jó, hát én nagyon Use elpotátóztam the ezt. charges. Blast the Mit target. megyünk? No mistake. Bélát inkább? B-t. Menjünk egy B-t, sosem menjünk B-t. Sotizok. Hogy mit csinálol? Soti. Panda ott megy. Ó, bazd meg, elbasztam. Onnan jött. Középen? Bazd meg az anyád, minek shotgunozott? Cruise De minek? missile. Missile. Gyere be, bújj ide be. Jön mögötted. Hostile counter UAV overhead. Counter baby. Hova megyünk? Mit csinálunk? Hát B-t szerettem volna menni. Igazából. Anyádat. Én részén vannak, han vannak. Még egy. Toljuk be, Entry. Pau, elbaszom. Egy van már csak. Bazd meg. Bravo. Secure. On to the next.
Na, eddig 0-át öltem, de volt egy asszisztem. Jött rámes volt. Switching sides. Search and destroy. Secure our Ez objective. kinek írta, bazd meg? Let your guard down. Why you mad, bro? Enemy UAV active. Viktor, it's your time. Ha látnám, Nem, megvan. itt vagyunk benne. Már lövöm. Ez már ki lehetett itt lőni. Itt tovább kellett volna garázsba. Kitolták már mindenhonnan is. B-ben van. Várjál meg, középen itt van. Meg volt itt egy a diszkóba. Cruise missile megint. Hostile cruise missile Ezt most nem incoming. tudom kilőni. Föld alatt Nem vagyok. baj. És már mi a faszom, meg kinek töltött be? B van mindenki. Bravo. Biztos. Egy volt on is. Legfeljebb a maradék az Akkor- ott lesz. Álljatok össze. Hey! Uff. Pont betöltött ez a szar. They planted at Bravo. Akkor B. Ja. De csak egyesüljetek. És egyesített erőitekből megszületik a bolygó kapitány. Kulák kapitánya. Egykor megy arról, én megyek erről. Jó kis pincerattak. Valami csak lesz. Itt van a medence mellett. Így jó belőle. Hát inkább A jobbra. másik oldalon. De azóta... Tenni kell. Site is Jézusom! bomb disarmed. Frag, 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 frag. Get ready for the A next one. tepcsvihar. Mondtam én. Piu-piu gun mindig működik. Azt ki kéne próbálni, csak mindig lusta vagyok, meg sosincs idő vagy között összerakni. Biztos kéne keresnem. Set up a perimeter Jobbat around the tudom, objective. hogy ezen nem Do mondom. not let them reach it. Ok. Na, kidobnak most is vajon? Hagyod neki. Hopp, egyet mára. Nem megyek B-re, meg vagyunk B-n is. Elegem. Még egy jön ára. Az is megvan. B. Egy. Nullos. Gyere rá, középre. Benn van planton. Meghalt, úgy hallom. Úgy voltál. Kicsi embert nem láttam. Mi a faszom Egy van történik? már csak. Round secure. On to the next. Nem találkoztam emberrel, bazd meg. De hogy körbelültem éppen? Kis malatot. Inside. Search and destroy. Már. A gyereknek azóta hány kíje van, aki ilyen nagyon nagyba volt? Place the charges on the melyik? target and Mennyit gondolsz destroy it. annyit? Spanunknál a bomba. Úgy látom, A lesz belőle. Cruise missile lőtt. Le, cruise missile. Megyek. Ugye. Látsz Három tőlem van. zsurka? Friendly cruise missile Spónjuk van deployed. még kettő, azokat... Te már alul jön át? Az egyiket öltem meg. Jó, az megvan. Megvan még egy. Len van a Ott bomba esett alul, nem? az alagútba. You secured the device. Jó, már csak egy van. Akkor azért egy kis pontért leplantálok. Stand by. You Vagy found nem. the round. Get ready for the next one. Jeez, látom Pandának ez a kör, ez... Melyik pofázottam? Jóska gyerek. Muhammad, vagy melyik? De az csak írt, hogy Lion Bro, de aki izélt, az a... Use the Nekem charges. le van Blast the tiltva, target. mert nem látom. Megyünk B-t. Jó. You've got the bomb. Jó volt a focika, Tiszi? Megizzadtam segjukat rendesen? Ahogy kell. De kilőttük, hogy sokan vannak. Hol ott? Itt középen. Shotgunos cigány kurva anyádat. Aj, bár csak tudnék lőni.
We're planting at Bravo. Nagyon veszélyes játékot játszok, mert plantálok. Igen, All elég jó. planted. Set containment. Buhi. De bombát látjátok? Már igen. That should be all. Nice! Victory is ours. The mission is complete. Good Helyes. work. Csak akkor jó egy foci. Ha megizzad a segjukat. Geronimo! El se hiszem, volt kétkör, mikor nem. Mi ez az emoji? Ez a TC, bazd meg! Ez a macska? Nem. Ez? A bajszos zigány. Fehérvári cigány. Invasion? Forza. Of course. Jaj. Jaj. Pedig már elfelejtettem. Hogy felejtetted el? Look at it. Jó. Beszarok, és tényleg van ilyen skin pack. No skin pack. Mm. Nem tudom, Fecó, te rátaláltál a kedvenc kombinációdra a cseten. Ja. Ez kurva jó, csak tudnám mit idéz meg. Így puffolja A magát. Megalodont Sea of Search Thieves-be. and destroy. Nem, azért. Fázd meg! Gundam. Van velünk egy ilyen pizsam. Fölmászol, Feri? Tudjuk a rendemet, jó? Ahhoz kapta. Jaj. Nagyon kapta. Egy megy B fele. Az igen, sniperrel is. Meg is Hülye, ez a meg gyerek is nagyon találtam. tolja amúgy. A pizsamás majom. Pizsamás majom, az már meg is döglött a kezdőjükön. Ott van egy. Bazzag is, a másik is visszafordult. Volt egy on is, a középen is. Várjál már. Hát ez kegyetlen. Ott van. Ez egy kis köz fele megy, kis köz. Nem a Megalodont, hanem a Kraken. Van középen egy jobbra. Jobbra. Látom a lábnyomait. Find and Ha már bén. Jó. run secure. On to the next. Ja, arra ment el? Ja. A lábnyomait követtem én Jó, bocs, én azt hittem jobbra ment el, csak mondom. Miért ezt? Várja már. Úgy soha lett ki volt. Search and destroy. Nem én se. Nunyi! Nem, de Kore. Set up a perimeter around. Ugyanez, Fecó? Do not let them reach it. Hát most fölmászok oda a fészekbe, Ádi. Jó. Egy már tolja itt át jobbra fele. Most akkor nem mész föl? De. Ja, már ezt nézem addig. De hát a spanunk már kitolta, szóval ott nem hiszem, hogy lesz meg. Igen, és itt van ebben az épületben egy A csávó. spanunk meghalt szőnyegesbe, szerintem. Na, gyere már ki onnan, haver. Megvan, Jön be, Fecó, jön be! megvan. És az, aki itt oldalt van, az meg volt már? Ezt a verebet, mint én, bazd meg. Háztetőn, még a kezdőháztetőjükön. Ajaj, Nem értettem, honnan lőnek rám. ez meg volt. Meg volt a kezdőháztető. Bén van egy. Akkor bén egy hol? utó. Pont a bén. Béna 1 ponton. minute remaining. Bén a ponton. Ben van a házba. Már megy Hát kezdve. én a minut haltam megint. Hova megy? Kezdünk felé. Itt kisközön menjen. Majd megy át arra szerintem, vagy mini bombáig.
Ben volna a fronton. Seconds remain. Fölment oda a házra. Ott van on. Igen, láttam Most valamit. palántál? Meg lehet Meg lehet kúpolni. Nagyon jó, nem merted Get kivégezni? ready for the next Nem. round. Nem. Pedig benne volt a kezedben az első Hát de igazi nézd már meg, hogy kivégzés. vált föl. Na, még megnyomhatod. Switching sides. Search and destroy. Így a felé Place the megpróbálom charges on the target and Spanunk destroy it. elvitte, úgyhogy Bassza Ki tudja, mi meg. lesz. Kutyafasza. szabad foglalkozás. Most le lehet lőni mindenkit? Ne! Hosszú volt a gyerek és Bent van Feri egy. Bent van egy, eltereltem kicsit. Nem én mentem be. Az én voltam. A Bén volt 2, Spanunk az itt. Basszak izén, nézd ott a terepjáróknál kezdőről. Az. sniper. Most Ja, Spanunk már pont 2-t körül. kiszedett. Terepjáróról, Bén. ja. Tudod, ott egész a sarokba. Aj, faszomba azért. Csillant is, de ezért még szenvedett. Bravo. Bén van a bombánk. Plan. Bén van. Csak elesett a Spanunk vele. Fut be a házba a csóka. Urka. Final minute. Úgy. You secured the device. Valonnan léptek rá, Setting szerintem B device hosszú. on Bravo. Kom, rakom B-t. Nem tudom honnan jött, úgy éreztem, vagy úgy hallottam, mintha mögülem jött volna. Igen? Ahol Viktor volt. Nem, ott van. De ki van ott? Ki van ott még mindig 6 kilométerre? Fedi! Round secure. On to the next. Jó volt. Én azt hittem, hogy tudod, el van terelve, és akkor így rászalad, de... Itt tök jó volt tudod. Minden jó, ha a vége jó. Igen. Menjünk egy Valid. vége, jó? Valid. Use the charges. Blast the Jó, target. nálam a No bomba, hol mistake. menjünk? Nézegetted a hotelbe a szobákat, hogy mennyire kiadók? Vagy mit Nem, ott csináltál láttam ott? befutni utoljára a csávót, ezt azért néztem. Itt van egy Olyan ki középen. közepen. Áó, bazd. Nem lett meg a közepe, bazd meg. Megvan a közepe. Azaz jó, akkor. Tank mögött. Megvan a tank mögött. Bénattam. Itt van. A Bén a tank mögött. Mi az Isten történik? Lekéseltek, B hoztunk. Dargi mögött volt egy, le volt szedve. Jöhet, gyere B. Ez nagyon gyenge. Ott Nagyon fut rátok gyenge. egy. Fut rátok plantra egy. Meg van egy ott ugrok ez. Gyere, plantolj, ne várj. Friendly B mosquito előtt kilőtték a spanunkat. planting at Bravo. Bomb planted. Set containment. Rész B. Igen, akkor easy time. Won that round. Mindig ez nem túl sokat teszek hozzá. Én sem. Strapta? Menjünk izé, rászolunk egy. Krá! Tudom, néha olyan, mintha kihagynék egy ilyen burst-ot, valahogy nem oda megy, de mindig meghalnak. Switching sides. Search and destroy. Mához. Mit akarsz rásolni? Secure our objectives. Do not let your guard De down. mi? Nyomjuk ki ott? Aha. Elfutott B-re. Jó, Hát egy gyere, van itt tolod. megint az oldalsó épületbe állnál. Anyád, hátulról a izéről lőttek ki. A legvégéről. De most már itt van az épületbe. Az a jelölésemen. Még van egy, Petro. Megy mögét, Petro, megy mögét! Megvan. Köszi. Az elnök A hosszú. Jobb szélen B hosszú. volt. Nézi a kezdőjén. Itt van fent valahol valamelyik. Ott. Ott mi kezdőnk felé mentek, nem? Ja nem, az ő kezdőjük most.
Na most mi? A hosszú vagy kezdő? Vagy B-nél... tudom, Ne, hol kifogytam! Bazd meg, B hosszú volt, itt a házba kergetőztünk. ebbe a házba? A mi az ő oldalukon. Várjál, nézem. Nagyon komoly egy killekbe vagyok. Vaslátás. Search and destroy. Set up a perimeter around Most the már csak nem objectives. Do ezért not let them jönnek ki breach it. ugyanúgy elhosszúna, hogy eddig. De megint Tudom, de ott most a már gyerek. hívok egy airstrike-ot, jó? Bazd meg! Á, hosszunk kettő. Tank mögött 2. Valóban. 2 meg még a Friendly kezdőjükön cruise van. missile approaching target. Úristen, Justin! Bazd, belakadt a falba a rakéta. Nem béna voltam. Abban a házban 2 van. Föntire. Abba. Á, melletti házban, a opera házban van még mindig egy. Itt van fönt. Careful, area's hot. Megy vissza oda a házba. Kurva anyád! Bocs. Ott jöttem már. Hoppá! Bomb secure. Szép. Threats on target. Solid Na work. de Ádi, lett Secure két the kill. field. Lehet bizony. Nice. Megy utcsó. Az idő. Á, még egy kettő. De 2 még belefér. Olyan, mint a csurkát lőnéd. Hát mert ütlöttem. De hogyha hardcore lenne, akkor is mondom, így csináltad volna. Persze. Alap. Az kéne, amikor legyen hardcore. Search. Csurka! Hasra! Van végül is, nem? A ranked bele tudod lőni a másikat. Aranked. De szerintem a hardcore-nak a izébe van search and destroy, nem? Hardcore playbe. Hardcore search and destroy. Hát, ez nem túl jó lenne Miért nincs neki. olyan, hogy csak ranked, csak search and destroy? Ez egy nagyon jó kérdés. És nem 4v4, hanem 6v6. Jaja. Majd gondolom 6 embert nehezebb lenne összeszedni, ezt kimérték, hogy 4-jel Hát jobban. akkor ezt akkor miért 6 idősre csinálták? Mert hogy ez ilyen ad-hoc, így csak belépsz, aztán úgyis összedob valakivel. Bobby, te már megint Hát szót? ott is lehet olyat, igen. Ugyanúgy van matchmaking ott is. Megint ide jöttél? Akkor. Nem csak, hogyha azt kimérték. Van még más is. Ott 4 fő az optimális, akkor Nem tudom. Na melyik? Mert ez Jó, quick play, ott jó. nem kell annyira kimérni, gondolom. Nem tudom melyik legyen, bazd meg. Menjünk egy Riót. Tokió. Bobby, mit csinálsz Tokió? a székemmel már Én azt megint? mondtam, Bobby, mit Én művelsz? csípom mindkettőt amúgy. Ez így nem lesz jó, akkor szavazzatok. Hú, tessék. Ez az. Akkor átnyomunk Rióra. Micsoda tax. Most megint basztatod itt a pulcsimat? És miért Rió lett? Átnyomtál, Petó? Átnyomtam. Basz. Aha. Tényleg átnyomtam. Insane tax, ugyebár? Összezavart minket is, Amúgy meg az enemy biztos ilyenkor döntetlennél kurva nehéz volt megcsinálni, hogy így sorsoljon egyet a játék. Nem mindig a baloldali legyen. Jó, az egy RNG-t ráadom. Jó, hát Ádi, tudod, hogy itt mi minden nem csinálnak meg rendesen, szóval... Jó, hát ennyi pénzért azért ne várjunk amúgy sokat. Úristen, csurka az a fej. Nagyon para. Nem sokára megvenni. Defend our objective, soldier. Ne lőj le! Miért kell mindig ezt? Egy már van B hosszú. Szeretik az emberek a pénzt. Ott kapják, ott kapta. Meg volt egy elhosszún. Smiley fejű köcsög. Ó, itt már jön valaki mögénk. Ja. Nem tudom honnan. A dobozok. Miért engem lő el? Hát ez hihetetlen, bazd meg. Nem voltunk, nem volt senki. De én. Aj, De nem ott jött. Biztos, hogy nem ott jött a gyerek, mert... Mi a bánat van? Hm? Enemy planted at Tudom, Alpha. van egy ügyes sávó. Makapaka.
elment Tamás és összeestünk. Na, szerintem még menj tovább. Bravo! Azaz! Kicsit lejjebb. Így, bazzeg. Bal. Így, de szép volt. Lost that round. Prepare Pedig. for the next one. Ez... Nem. Kellett volna maradni a izénél. De egyszerűen nem láttam, bazzeg, akárhogy néztem, nem láttam a gyereket. Annyira Hát mozgolódott, rajt, hogy már nem. húztad rá. Search and destroy. Dehogy is. Én sem tudtam volna elvinni. Hát Horus-szal lehet volna. Az meg messze lett. Bobby, mit mocorogsz? Ez nagyon alszagú. Itt Igen. vannak ketten án. Már kaptam. Az meg az Jó, egy ajtóba. meg volt Kurva anyád. Enemy quickscope-kal bomb at legalább. Alpha. Rasszon az Menjünk ajtóba. mögéjük, Petro? Le is plant. Viktorok. Anyád, garázs! Megvan. Jobb az ajtóba. Cracking valakire. Sajtóba? Doboz az egyik. Edem. Meg garázs. Ott van mögötted. Barát volt, szétlőttek. Már félig meg van szedve. Random Hol a gyerek, bazd meg? Bomb site is still hot. Jó. Kis fogócska. All operatives, bomb defused. You've won that round. Get ready for the next one. Bomb defuse, assist van. Lehet. Switching sides. Search and destroy. Inkább B-t mennék. Place a charge on your target and level. Jöhet a B. Itt van. Itt van B kín. Rakétát megvan, kilőttem. Kilőttem a rakétát, nem kell félni. Mit csinál a sponunk, geci? A kurva életben. Jön fel a kezdőnkről kettő. Megöltem egyet, Az még ott nagy kettő. baj. Standing by. Ezt föl fogják szedni, mire körbe Finish the futok. mission. Sajnos igen, de nem baj. Le sincs rakva. Le sincs rakva. Milyen jó, hogy nincs lerakva, ugye? Ne, bazd meg! Focus on the next one. Nice, nice. Jobb lett volna a Tokió. Én Ugyanezekkel mentünk volna. Search and destroy. Plant a charge and detonate the objective. A, inkább B. Vanunk, az meg. Okay. akkor nekem mindegy. Megy egy UAV. Már bére ment. Copy. UAV Na orbiting most, the AO. bazd meg. Is online. Megint raktam egy Dobtak egy proxit. füstöt. Akkor menjél be. Ja, te voltál? Jön már egy mögénk. We're planting at Bravo. Ki is lőtt, geci, a kurva anyád. Device in place. Countdown start. Jön már Ez mögénk. az! UAV is Igen, de being egyet felrobbantottal itt. Én négy irányba jönnek. Moving to my mark. Kellemetlen. És valaki meg kettő, mert te szinte dámonál. Enci, bocsánat. Bazd meg! Planton, szedi. Egy van már csak. Mennyit szeret bele. Az jó megérzés volt. Honnan tudta? secure. Arra álltak eddig. Wallhack. Csalik. Csal. Mit csinál? Nem pedig. Állj, mellette előttem képsel az adott is vagy. Bobby! Switching Ne sides. támad meg a kezem! Au! Search and destroy. Yeah. Defend our objective, soldier. Addig erre jöttek eléggé, de aztán ki tudja, hogy mit fognak.
Kapott egyet, de nem csak törtem. Egy meg volt. Egy a bombám van, Eci. Meghalt, amelyik a bombám volt. De van még egy, hátul. Az is megvan. Itt az alról. Engem honnan lőttek? Aha. Megvan egy harmadik is on. Jó, akkor már csak egy van. Hol haltunk? Nem hiszem, elbassz meg! Kezdőjük. Nagyon elbasztam. Jó Isten. Kitoljuk, vagy? Isten faszál. Itt van a legesleg, bázz meg, pedig... Áj, de bebénáztam ezt. Még hát... Jövök lent feládig. Jó. Még annyira simán ki lehetett volna lőni, ha nem sietem el. Hármat szerintem szétkéssel. Tessék. Ezt nekünk írta? Egy kill-el. Egy kill-el, hogy useless-ek vagyunk? Nem tudom, hogy most így mire gondolt. Oké, bro. Egy kill-je van. Ó, már hosszú néz egy sniper. Nézem minden belföld. Halt megéreztem. Meg volt az a sniper. Moszkító? Látlak. Mi a faszom történt? Hova mentek a golyók? A Madex. És Meg volt még egy ám, de már dobálóznak. Két irányból geci, kurva anyád. Anyád? Ki is lép. Hogy haltatok meg? Nem hátba lőttek. Engem is hátba lőttek. Beszaladtak a izé mellett. A Madex mellett. Hol lett volna, ez megvan. Képes bazzeg egy kill-el ezt írni. Akkor egy killje volt, megkéselt valakit, aki engem amúgy hátba lőtt, és ha nem késeltetek volna, már meg tudtam volna ölni azelőtt, hogy engem lekésel. És nem fogja a skillét. Vissza meg. Kurva élet. Isten faszát ki. Na mögülünk is, mögülünk is. De honnan geci? Hát le volt dobva. Az más fajtól jött be. Á, bazd meg. Én voltam az útsó. Jó, ne essünk szét. Akkor nem én voltam az útsó. Oké. Toljuk be ott. Ja, de meg biztos számítanak rá. Persze. Lépett a csapattárs. Jó reggelt kívánok. Kurva anyját, hogy kap egy hitet bazinál sikerbe. Ó, melyik van, itt van, jobbra, itt van, Bazd meg, hogy ennyire jobbra. Bazzeg, pedig fölnéztem a dobozok közé. Ja, de ráadásul balra volt. Kiugrott, igen. Amikor én lejöttem, akkor átudott te oldalra. Pont Egy meg volt a dobozok mögül, de van jó, még egy. 2v2. Mögötted. Hát bazzak, kifogyok geci, jön kezdünk rá. Dobozok mögött is volt még egy. Vidd el bére. Bazzak, kurva bizéja volt neki. Ja, ott. Bravo. Ez a késes geci. Vajon ide fut? Balra kilóg a fegyót szerintem. Ádi. Hát bazd meg, hát most... és ha onnan jön, hát most erre mit mondjak? Hát bazd meg. Kinéznél ugyanott? Nem is értem, miért nem tudtam úgy utólag legyen. Ilyenkor amúgy mindenkit le kéne ilyenkor valószínűleg. Ez ilyen streamer érzék.
Na, itt milyen ez? Egy megvoltán. Hostile Elfutott FAE egy to rád your mögötted position. van. És tényleg is kivégez. Kurva anyád. Menj a picsába, ez hogy lőtt ki engem? Garázsba végeztek engem ki. FYI. Őnél 2. Nem, Ánál 2, bocsánat. A kezdőnél voltak. Tényleg. Mind a kettő. Enemy planted at Alpha. Dobálják. Az meg! Isten, rögtönös faszapó kezdő. Hostiles deployed a mosquito. Ó, moszkító. Szóval fel is szeded, a moszkító kicsattint. Jó. Hol? Hogy? Mögöttem. Úgyhogy a bombát leszarta a gyerek, érted? Nem tudom, hogy a moszkító miatt, vagy miért, de... Nem valószínűleg. Ő még bízik a moszkitóba. A kurva anyját. Igen, ez a 15 killes gyerek volt, ez... Gerriszte, meg nekünk volt bazd meg egy ilyen büdös balfasz nyomorék gecink, bazd meg. Ki még 0 kill-el még föl volt áborodva, hogy valaki nem védte őt meg. És utána késett egyet, és aztán kilépett. Igen, nagy segítség volt. Szerintem most már kezdem azt érezni, hogy bal szerencse, hogyha én sokat ölök. Eddig az összes olyan meccs. Nem baj, azért ne add föl. Hát de komolyan. Ja, meg volt egy ilyen balfasz csapattársunk, és aki így pofázott, ilyen fake infókat adott, meg ilyen, hát, így nem lehet nyerni. Na, az meg arra ne is beszéljünk el. Ja, elég gáz volt. Ó, bazd meg. Hát kiúszhatjuk, nyomatunk egymásokat. Ha ezzel akarjuk befejezni. Jó. Mást én komandó vagyok. Te vagy az. Azt hittem Fecó. Te vagy az, Fecó. Igen. Te vagy az. De, te vagy az. Te vagy az. Te vagy az. A mondó? Még egyet játszunk? Egy. Egy úcsó. Na jó. Utána viszont ma Remnant time van. DLC. Jaja. És holnap kell átszólnom. És hogy, ja. Én mindig, ha valaki szereti ezeket a típusú hozzátérek, mindig a Remnant 2-t tudom ajánlani. Akkor inkább checkpoint. Kell még a szavazat? Már csak azért is, mert arra valaki több ezer Checkpoint! Állj! Az utolsó pillanatban megszavaztam. Helyes. És a Viktor szavazott 4-4-nél amúgy a High Rise-ra. Nem, én szavaztam már az elején. Nem A csak High volt Rise-ra. a Én bevallása szavaztam szerint. 4-4-nél. Egy másodperccel igen. Ha lássuk, hogy most ez a pálya kedves lesz hozzám, vagy utálni fog. Most Csuri, te a Budai út mellett laksz? Azt hittem becsésen. Zobival szemben. Search and destroy. Az izék a... Defend the objective. A szlaposok Ja, kell lenni. bármelyik hobbihoz. 500 csak. Meg Átvészélen Oké, nem. mellé lövök, bazd meg! Csurka. Kicsit csítszaga volt? Nem tudom, mit csináltak ebben. Ja
Nem volt elnézni. Te találtad, Fecó? Mert Indigen nem halt meg, bazzeg. Hol lőttem el a pokáját? B-nél baj lesz. Meg A-nál is lesz. Még mindig itt áll amellett az ajtóban. Jó, egy megvan B-ről, besétált. Célkeresztembe. Értem, ezek mit csinálnak. Ott áll balra az ajtóban, ott hátul áll. Az A felé vezető ajtón. Akkor azt be fogja tolni mögénk, mi? Bazd meg. Nice fast scoop. Hát bazd meg. Ez dicséret volt. Hát az mi? Honnan jöttök rájuk? Ezt felszedem akkor. Azért ott azt az ajtót fogtam, mert benyitottam amúgy, úgyhogy szívesen a B-tet. Search and destroy. Watch the objectives. Set up security. Olyan megint itt lesz kettő. Nem látom, mert a haverunk tolja ki, és Viktor is előttem van, de ő is átszkópol, úgyhogy akkor megyek innen. Mindenki kezdőjük kör lesz, Geszi. Jó, de ne menjünk, ne menjünk, ne menjünk. Han vannak, most jutott be. Egy van ott. Most szalad át. Az Viktor, A bomba középen. B-nél dobálóznak valamit. Én dobtam. Ja. Haladj az ajtóba. Nem, csak az. Még egy ott áll a spawnyukon, beszarok, bazd meg. Hát, De megyünk a spawnjukra? Vagy nem mentünk mondtuk, oda, ne csak sniper? toljuk ki. Én bementem, de hogy így ott állt. Ezek így nem jönnek előre. Hát nem baj. Ki is léptek amúgy tőle. Hárman van. De jó csokör, bazd meg. Mindjárt feltölti őket valami sweating 15 évesekkel, és akkor jó lesz. Ezt hagyjunk neki egy kör? Ja nem, most vanunk meg fogja ölni. Nem. Én nem. Biztos, hogy nem hagyok. Már kettő van. Már kettő van. Már csak egy van, kilépett. Isten, bazd meg. Húzz ki a Gecibe, inkább menjünk egy rendes kört. Kövelik azt, nem átkeltem. Egy rendes volt, nyomjunk már. Most ez 5 perc volt kb. Hát akkor húzd ki. Ott van, most feltöltötte. Jó, oké. Ki tudja meddig. Hát igen. Ki nem nézett ki hozzá, mindenki kezdőjükön van. Egy elindult balra. Kapták a kezdőjükön. Meg én is, bazd meg, itt van benn Bén. Itt a bomba, valamennyit tettem belőle, de hát elugrottam, mert jött az a Közötted van egy AD. Bent, Bén van a bomba élé lerakva. Valakinek köszön meg. Köszített szó. Egy. Falon keresztül. Kezdőnkre kitolta egy. Rakom le, B. Jó, megy rád a gyerek. Nem? Kezdőnkön meg volt egy. Az volt az. Kezdőjüket nézd meg, hát melyiket. Nincs, de. Ott van, áll átlam, ott van. Egy ott volt. A másik is csak nem láttad, ott van, most indult el. Tényleg. Mondom, ezek örülhetnek amúgy nagyon. Bedobta őket egy 3-0-ás meccsbe. És abból van 2 off.
Aztán lehet, hogy most elindul mindenki, és leszapatnak. Itt ligeti kurvát. Defend the objectives. Egy valaki már ki is lépett. Már amúgy a izénk, a randomunk. Mi? Hogy meg volt bén. Hát ez egy remek úgy csokör. Kaptad is. És mit csináljak? Elmútolni lehet ilyenkor, amikor unatkozok? Ground secure. On to the next. Ha megnyomod az így, akkor van. Végül is igaz. Az ha 6 0 lesz még, én akkor is megyek szerintem, mert itt elfáradtam. Watch the Hát objectives. Set up mindenki megy, ki kellett volna húzni. 1A, 2A. Hát csak 4-en vannak. Ilyen kilőttek, meghalt. Jó, hát ez... Ez a kezdőre. Device secure. No movement on target. Ez remek volt. Well done. The mission is complete. Good work. Na hát akkor jó szakát. Remek volt, köszönöm. Köszi, De kösz a köszi, gémeket köszi. A gémet. Köszi, na cseh. Ali. Ciao. Jó, van, majd valamikor lesz még egy kis game. A héten, valószínűleg pénteken. Úgyhogy szevasztok. Cső.